Sziasztok! Sziasztok! Most a videó elején lesz egy kicsi unboxing, azt majd meglátjátok, hogy szó szerint. Ugyanis ez most érkezett ez a csomag ma Csabinak, igen. Nem is bontotta ki, itt fogjuk kibontani, mi tudjuk mi van benne, és nagyon izgatottak is vagyunk miatta. Igen. Úgyhogy szerintem ne is húzzuk az időt. Ne. Fú, azt a mindenit. Van súlya, tehát igen. Ez egy nehéz doboz. Egy szett van benne, tehát remények szerint az is van benne. Hát és itt a fotója, a felirat alapján egy szett van benne. És egy Lumibrix-es szett, igen. Mégpedig egy vadi új. Az egyik vadi új Lumibrix-es szett. Jó becsomagolták azért ezt nekünk, mármint hogy rendesen kartondobozva. Itt már valaki látja, megpróbálom kidölteni, megfogod? Megfogom. Jön belőle. Muszáj lesz neki, nem hagyjuk benne, mert úgy nem fog működni a dolog. Bocsi srácok, lányok, egy kicsit bénázunk, de... Azt a mindenit, ezt így oldalra. Odadom. Ezt meg ide fordítjuk. Tadám! Azt a mindenit. Hogy nézzek rá. Na és azért mondtuk, hogy ugye unboxing, ugyanis ez egy Boxing Club. Fú, a Street Fusion tematikájuknak az egyik legújabb, ez a legújabb. Ez a legújabb, a Street Fusion. Készlet? Azt a mindenit. Igen, 3936 darab, 3036 darab. Fú, van súly. Azt a mindenit. Nagy készlet, tehát a Lumibrixnek 3000, mint mondtuk, 3000 darabnál nagyobb készleteik vannak maximum, tehát szerintem ők 4000 fölé még nem mentek, tehát ami 3000 fölött van, az már náluk is nagyon nagy készletnek számít. Fú, de jól néz ki, nézd meg itt is. Nagyon-nagyon komoly. Bocsi srácok, lányok, de még mi is most látjuk ez nem kitaláció, nem, ezt tényleg most mondtuk ki. Engem ez volt, ami megfogott az egészben, hogy már gyorsan le is lövök egy részletet, vagyis egy nagyon komoly sztorit ezzel a szettel kapcsolatban, hogy több mint 90 printelt alkatrész. 90 printelt alkatrész. Nincs matrica. Jó sokat belőle. Nincs matrica. Totál K.O. És mennyi? 20? Mennyi csak LED fény van benne? 26. Talán 26 LED. 26 ponton van LED világítás. A box csarnok fölött ott két különféle fény van. Igen, villog ezen a vöröskéken, mint amikor zajlik éppen a küzdelem, és akkor van sima. Fú, de jól néz ki. Ez egy jó magas cucc lesz. Itt a hátulján láthatjátok, hogy itt már bele van passzintva az utcaképébe a Street Fusion tematikának. Több is van nekik, ugye ez a Record Store, ez a másik nagyon jól néz ki amúgy. Várományos, de egyenlőre ő nem elérhető Euraktáron, és akkor van itt, még nem is tudom, itt a busz megálló van talán, vagy nem is tudom már melyik az. Van valami Underground Dance Battle. Az a Dance Battle, igen. Van nekik több... Van egy nagy klubjuk is, van még, akkor van ebben van a Skate Shop. Igen, a Skate Shop is ebben van, a deszkásbolt, meg akkor van egy... Van egy lowrider is, azt hiszem a Street Fusionben, egy lowrider. A kis buszmegálló, ami már korábban bemutatásra került a csatornán. Úgyhogy van nekik, nem ez a legbővebb tematikájuk, de azért érdekes dolgok vannak benne. Ez nagyon megfogta Csabit. Mikor először megláttuk, úgyhogy izgatottan vártuk. És ugye itt egy óriási, hát ugye azt, mint az előző Lumibrix-es videóban Zoli elmondta, ugye partnerségi program, vagy ilyen, mi ez? Creator program? Creator programba kiválasztott, vagy beválasztott minket a Lumibrix, úgyhogy ezt azon keresztül kedvezményesen, nagyon jó áron tudtuk beszerezni. Hát ezt nem úgy küldték nekünk. Nem, ezért fizettünk. A partnerprogramon keresztül sikerült nekünk jó áron beszerezni. Tehát ilyen előnyei is vannak. Tehát mi nem is feltétlenül várjuk el. És amúgy itt van 2025. 11. hó 3, tehát ezt egy másfél hónapja gyártották. Jött le a sorról. Gyártósorról. Na nézzük. Fejjel lefele így. Ez fejjel lefele lesz így. De nem tudom, mi a belső. Fordítsuk vissza. Várjál. Ha, de hát így nyílik ki. De várjál, nem, ez így nyílik. Hogyha ezt itt ide feltesszük. Várjál. Vagy ez... Így. Várjál, akkor viszont... Ez így. Ja, így nyílik tényleg. Azt a mindenit. Két könyv van hozzá. Ez az egyik. Tehát nem úgy
Picit meg van szakadva a csücske. Pedig benne van, Pedig benne van látjátok. dobozban. Na nem baj. Tehát 2 kis regény. Hát igen, ez... Az útmutató. Azt a mindenit. Hogy is van, várjál, mindjárt mondom, azt mondja. Az első könyv az, mert ezt csak könyvnek tudom mondani, füzetnek nem. Az első könyv az 320 oldalas és 532. lépésnél ér véget. A végén téma bemutatók. Igen, a végén itt egy bemutatja, ugye, illetve ugye a Street Fusionnek a többi része, meg a Town Life, ami ugye igazából mondjuk ugye ehhez kapcsolódik. Igen, azt egészen össze is lehet. Igen, ebben van ez a Factory Club of Music. Igen. A Record Store, ugye ez a Graffiti Shop és az Underground Dance Battle. És azt hiszem, hogy még van hozzá ez a lowrider-es. Még ha már belecsaptunk, még nézzünk már be az elejéről azért az útmutatónak, mert szerintem az elsőnek az elején vannak még itt extraságok. Igen, hát itt ugye egy kis köszöntő, igen. Angolul és ugye hát itt koreaiul, mert azt hiszem, hogy koreai tervezője van ennek a szettnek, ha jól emlékszek. Nem, az a másiké, bocsánat. Nem szerintem ez kínai lesz. Igen, ez kínai, a másiké. Mert ez, igen, itt írja fel volt, a másik szettel kevertem, amit majd nagyon nálad, de most mondjátok már meg tényleg, mint egy kis könyv, egy kis képregény. Azért ez így. Tehát, na, Lumi, Brix minőség. Top. Nem tudunk top mást 5. Azt mondani, mint hogy a Lumi top 3, vagy top 3. Top 3-ban, igen, top 3-ban benne van a kompatibilis gyártók között, és ha valaki egyszer beszerez egy Lumi készletet, szerintem utána függő lesz tőle. Hát szerintem csak így mellékesen kitérve Kada Lumi Fantasy. Körülbelül. Top 3, és akkor a top 5-ben még egy ilyen Gold King, meg... Hát még van persze. Még azért van lehetőség. Nagyon jól néz ki. Nagyon-nagyon komoly. Tök jó sztorival, folytatása. Folytatódik a sztori, itt bemutatja edzőterem, súlyzózás, mi van még itt, nem is tudom. Laundry, igen, ugye van, a mosoda. Körülbelül van a box rész, ugye van a gym, mosoda van az aljában, hogyha jól tudom, moduláris felépítésű, itt mutatja. Kinyitható lesz végig a hátulja. Ugye, igen, meg azt hiszem, hogy talán nem biztos, hogy talán van egy új funkciója, nem tudom, hogy ebben megjelenik-e, hogy kihúzhatóak a szintek. Igen, a Toy Store-ban biztos, hogy benne van. Tehát egy ilyen csúszkával rakod be a szintekbe az emeleteket, és igazából szabadon rendezheted, és akkor úgy állítod össze, hogy akkor az emeleteket. Itt egy kis print, nem az összes, nem. Mert úgy 90 azt hiszem, 3, 4, 5, 6 Néhány példa itt van a printekre. És ezek mind printelt elemek. Hát, itt ugye a világításhoz egy kis útmutató. Amihez itt vannak itt szokott az előző bemutatóban, Jézus Isten, az előző bemutatóban már látott a szervizkártya, mindjárt megnézzük azt is, és akkor itt igazából, hát itt elmondja, sok oldalon keresztül. 1-es, 2-es, 3-as világítászacskó, hány lesz szerinted? 3. Nem tudom, 3 világítászacskó. Igen, Brick Separator, szintén a connector. How to unplug the connector, hogy szed ki? Még... Igen, biztonságosan, hogy végső ne szakadjon el semmi. Hogy használd a Brick Separator, panelek, itt azért, ja igen, ez kínai jó, még egyszer másik, is akkor, igen, tehát kétszer van ugyanaz. Meg németül is ugyanaz. Több nyelvű támogatás van még benne. Egyszer franciául is. Na, ilyet még nem láttam Lumis készletnél. Sőt, még olaszul is. És ne csapjon, ne zavarj spanyol, ne zavarjon meg senkit, mert az oldalszámozásom, ugye ezt észrevettem a múltkor, nem minden indul, hanem az első számozástól, tehát hogyha megnéztek, itt van a 001, ahol kezdi. Ugye itt benne van vagy 6 vagy 7 nyelven, ugyanaz, amúgy szerintem kifejezetten támogatandó. Ugye az előzőnél már megismertük azt, hogy a Lumibrix 012, ugye ez a világításkitek, és akkor az 1-től 10-ig. Ez lesz ebbe a könyvbe, tehát az 10-es zacskóig lesz az egyes könyvbe, első két világítás zacskó, és az FP és az első még. Igen, az első könyv, az eddig fog elvinni minket itt, amit itt láttok. És akkor utána, ameddig mondtuk, 530 lépés körül volt. Igen, az elején a tesztek. Mutatja a második könyv, hogy mi lesz a vége. Igen, mennyi lesz összesen? 19 brutális. Egy elég komoly világítás plug van hozzá. Igen, itt ugye mutatja, hogy csekkold le. Igen, szintén nagyon részletesen mutatja. Minden megfelelően. És akkor itt már figek. Ez a speckó, az az F-es? Igen, F-es. Igen, az F-es zacskó, ebben vannak ugye az egyedi elemek a világítás elvezetéshez. Igen, meg az egyedi elemek. Meg a figek. Ismertünk.
van itt 6 figuránk lesz hozzá, 2... Nagyon részletes az útmutató. 2 hölgy. Ilyen részletes útmutatóval még nem találkoztam Luminál se. Lesz, ha jól látom, egy edző, ő igen. Lehet a menedzser, vagy nem tudom, olyasmi, és akkor 2 boxoló fiú van hozzá. Ilyen karaoke is, énekes is van, vagy nem tudom mi ez. Hát, ja, speaker igen, lehet, speaker, ő meg a táblahordó lányka. Itt már kezdődik a figek összerakása. És lényegében a 13. oldalon kezdi az 1-es fázissal az építést, és akkor addig tart, ameddig tart. Nagyon részletes. Nagyok a képek. És itt van amúgy, igen. Igen, ez például kihúzható. Pont egy olyanhoz sikerült nyitni, ahol ezt a részt így ki lehet húzni. Csak hogy értsétek, hanem mindenki igen. Látta volna, vagy nem mindenki tudom, miről van szó. Itt ugye az, hogy ezt a belső modult, ezt a konkrét, nem is tudom ez mi lenne, mindegy, legyen akármelyik része, majd kiderül, ezt ugye ebből a helységből, mint egy ilyen garázsszerű hely, ki lehet húzni. És így nem veszik el igazából azt, hogy nem látod a részleteket. Igen, és így egybeépítve is fogod látni az összes részletet. És akkor még a 2-es ez volt az 1-es könyv, igen. Szerintem az lehet, hogy oldalszámban ugyanonnan indul, ahonnan a másik befejeztem. Nem, 0-1-től kezdi. 0-1-től kezdi az is? 0-1-től kezdi, itt a végében ugyanez a Street Fusion bemutató, és akkor ez pedig a 310. oldalnál ér véget. Tehát akkor az azért az ilyen majdnem 700. Igen, és akkor lépésbe meg, mert itt már ez más van. 530. Több mint 1000 lépés. Igen. Hú, de jól nézett ki ez az egész oldalas kép. És itt is, itt ez így. Aha, igen, itt nagyon minőségi az útmutató. Abszolút. Ez sajnálom, egy kicsit itt meggyűrődött. Igen, kicsit megszakadt. Ez már így került bele a dobozban, mert ebben nem lett belenyúlva, úgyhogy ez valószínűleg lehet a gyártási folyamat végén. Sajnáljuk, kedves Lumi, de... Nem baj, a minőségen ettől függetlenül ez nem változtat. Tehát akkor 1-es könyv 1-től 10, 11-től 19, és akkor ezt én nem fogom birtokolni, ebben irdatlan mennyiségű nagyon sok utacskó van. Sok-sok színes elemmel. Igen, úgyhogy amit tudjátok, én szeretek, hogy sok-sok színes elem van. Úgyhogy ezt nem fogjuk hiszedni. Iszonyat mennyiségű, és akkor itt látszik már itt is pont printer elem. Gyönyörű szép a printelés. Hát, de itt igen, náluk aztán tényleg. Nézzük már még bele, igen, a LED világítás. Azt még, ezt ide visszadobjuk. Vissza. Nézzük meg ezt a ledes témát. Brick Light Kit. Na hát itt aztán. Hűha. Na most nem tudom, hogy ez úgy működik-e, ugyanis lehet, hogy van akinek új, van akinek nem. A Luminak van egy olyan LED mechanikája, hogy vannak olyan készleteik, például a Tunlight-ban, mert a Toy Store-nál láttam, amiknek a készletnek az oldalán... Ja, itt az 1-es, bocsánat. A készletnek az oldalán van egy kis csatlakozási pont, egy ilyen átadási pont, igen, és ha egymás mellé tolod az épületet, akkor elég az egyikbe felkapcsolod a világítást, gyönyörű szépen az egymás mellé csatlakoztatott épületeken fölkapcsolja az egészet. És ilyet már láttál? Hogy még csipesztés csavarhúzót is adnak. Csavarhúzó a csipeszről tudom, hogy van a nagyobb készleteikbe. Ez mondjuk jó van. Szintén a LED szám miatt van. Csak az, szerintem. Mert a matricákat nem kell ragazgatni vele. Nincs. Igen. Úgyhogy nem tudom, hogy ebben ez a mechanika benne van-e, de ez egy zseniális, hogy egy készletről és egy power supply boxról tudsz több modult. Ez amúgy hasonször, mint az előző, csak egy nagyobb. Nagyobb. Mert ugye ugyanúgy van ez az USB opció. És elem is? Vagy ez igen, 3 darab. Annyi, hogy ehhez nem kaptunk USB kábelt. 3 darab 2 ás elem megy bele. Hogyha úgy van, 1,5 volt. Mert most azt nézem, hogy ez hogy is lesz ez, mint is lesz ez, mert ez az érdekes nekem. Itt van az USB. Aha, benne van. Jó, oké. Mert hát már van, azért igen, mert nincs kisebb más készletnél is adott a... Csak már nincs más csatlakozó, érdekes lenne, hogyha ez nem adtak volna. Itt viszont egyből USB-vel jövünk le róla. Igen. Tehát itt nincs másik. Nincs másik kicsi csatlakozó. Ugyanaz a kicsi csatlakozó lesz majd itt, és úgy kell összekötni. Ugye? Ebben van a speckó alkatrészek, ledek. Hát ezek a speckó alkatrész beoltott ledek. Ugye sokszor ezek adják át a szintek között is
Igen. Tehát olyanok, hogyha két modul egymásra ül, akkor szépen átviszi a szintek között a világítást. Nagyon zseniálisan néz ki. Tehát egyik modulnak a tetején van, tudod, a csatlakozó, a másiknak az alján, és hogy összeérinted, onnan megy tovább a szál, és akkor viszi tovább. Itt azért van kreativitás. Van. Nagyon ügyesen ki van találva, az biztos. Zseniális. Na, ennyi minden van benne, de ez bőven elég. Ugye a Service Cardban ebben szimplán csak az ilyen elérhetőségek szoktak lenni, hiányzó alkatrész, ha van. LED-szálaknál akaratlanul előfordulni, hogy megszakad, megtörik, ha óvatosan is bánsz vele, azért kell az elején tesztelni. Itt vannak elérhetőségek, hogy hol tudod ezt pótolni, úgyhogy nagyon részletes. Hát, nem lesz vonalom ezzel. Amúgy sem szoktunk. Ja, Csabi volt a fő ötletgazdája ennek a készletnek, ezért ez az ő építése lesz. Hát mi megbeszéljük egymás között, hogy lesz megépítve, bár ugye a moduláris szerkezet az engedi, hogy meg ez a kicsúsztatható, igen. Hogy akár később is. Te majd úgy is látod az építés közben, hogy mennyire jó ez, bár elhozni ezt egybe valószínűleg muszáj lesz, de el fog jönni. Hát igen, nem gondolom, hogy egyesével minden fázisonként fogjuk ezt felvenni. Tudom, hogy írta valaki a múltkor, meg többőtök is írtak, hogy tökre tetszik nekik ez a... De most igazából ez az első fázis, tehát ezt így... Nem, szét fogjuk ezt bontani, de ha kicsúsztatható a belseje, akkor úgy is meg tudjuk mutatni, hogy elhozna már Csabi az egész készletet, és kiszedegetjük a belső panelrészeket. Meglátjuk, hogy hogy fog felépülni, és akkor majd annak rögtön az első emeletnél látod. Persze. Tehát, hogyha az első emelet már kiszedhető lesz, akkor be tudjuk majd úgy mutatni, igen. És látjátok ti is. Egy biztos, mindent látni fogtok, és minden részletet be fogunk mutatni, ahogy szoktuk. Csináljuk. Tehát nem fogtok lemaradni semmiről. Semmiről lemaradni. És ha nem is akartok lemaradni semmiről, akkor nem menjetek sehová, mert mindjárt jövünk vissza. Pontosan. Elkészült a Box Clubnak, és hát pontosabban ez még csak a földszintű rész, az első 3 fázisa, igen, ahogy mondja is Csabi, ez konkrétan egy mosoda. De erről aztán tényleg felismerni, hogy mosoda. Rengeteg részlet, rengeteg, eszméletlen mennyi részlet van benne. Hát azért alapvetően egy 3 fázis kellett összerakni, és még csak ennyi a berendezés, hogy úgy mondjam, de amúgy ahhoz képest, hogy csak ennyi, az rengeteg minden van benne, rengeteg részlet, tehát... Nem csak oda van vágva egy mosógép, és akkor kész, hanem itt aztán tényleg, ami van 4 mosógép, szárítógép, mellette pad, ami ezekben az amerikai mosodákban szokásos, hogy leülnek, tudod, közben ott telefonozgatnak, újságot olvasgatnak, mint a régi filmekben is volt, akkor tök jó meg van csinálva, nekem ezt nagyon tetszik itt ez a kis... vagy fotókon, meg videón is fogjátok látni, itt van egy kis részlet, ahol a mosószer van, és itt van egy kis ablak, mint hogyha rendesen egy kis ablak lenne rajta, ez a lyukas egyszer egyes elem meg van csinálva, ugye itt vannak pénztárgép mellette fiókos, ugye kihúzható fiókokkal, ugye minden elem printelt, tehát azt majd külön minden elemet fogok fotózni, ami printes, úgyhogy lesz belőle fotó bőven. A pénztárgép printelt, itt egy ilyen kis figyelemfelhívó tábla, hogy check pockets before wash, ugye, hogy ne hagyj benne semmit. Akkor hát ez a mérőszalag, vagy nem tudom mi lenne itt, az hőmérő lenne, lehet, hogy egy hőmérő lenne. Az printelt még, akkor itt ugye a mosószer ingyen, ez a detergent for free. Az is nagyon jó. Igen, itt van egy kis takarítószeres állvány. Itt van egy nagyon jó, tetszik ez a felmosókefe, vagy felmosó rongy, tényleg ilyen rongyos rongy. Van egy kefe is mellette, meg ez nem tudom mi lenne, cipőkefe. Igen, akkor ugye itt van egy szárítógép hátul, ugye 4 mosógép mellett. Igen, ez a más színbe pompázik. Nekem nagyon tetszik ez a vasalódeszka. Az is nagyon-nagyon ötles. Az egy... szerintem az egy szörfdeszka amúgy, az van meg kitalálva annak, és nagyon-nagyon király. Ez ugye hátulról nyitható, úgyhogy így lesz majd hátulról moduláris, ugye, tehát elemenként vagy szintenként ugye szétszedhető lesz. Igen, így lehet belenézni ugye a másik oldalra. Itt meg azt hiszem, ez meg nem tudom mi valami, ez is valami automata lehet, de vegyszerautomata talán, de vagy üdítős automata, talán nem vagyok benne biztos, de ott is ugye a coinnak, hogy be tudod dobni, itt igen, meg van csinálva, akkor a nyitó rész mögötte, ugye ez az ablak is itt printelt, ez a graffiti rajta. Nagyon zseniális. Nagyon részletes. Kosarak mindenhol, vagy a baseball sapka. Mindenhol valami kis, az italos. Igen, ott van, hogy hideg meg meleg. Igen. Nagyon jó, zseniális. Igen, itt ilyen mosószeres kocsi még pluszba. És ugye ez csak a belső rész.
konkrétan. Igen. A vasaló is nagyon jól meg van oldva. Ugye Igen. itt is van már egy kis újsága. Igen, Daily News. Nem tudom, kíváncsi vagyok rá egyébként, hogy ez van, mert náluk mindig utalgatnak másik készletekre a printeken néha, és akkor itt van egy robbanás az utcán, ilyen Explosion in Street, hogy nem-e valami jövőbeli citis készletnek lesz ez egy kicsit egy kis easter egg-je. Hát itt majd épül tovább a földszintű. Igen, hát itt lesz majd egy lépcső már ugye az emeletre, azt azért is döntöttem úgy, hogy itt ennél a fázisnál bemutatjuk nektek ezt a részt, mert itt már jönni fog egy lépcső, meg egy ilyen gangos rész, és itt már oldat, és ez már takarni fogja erről eléggé. Utána meg ugye jön a front rész. Igen, és akkor már nem... Hát bele lehet látni, mert ugye nyitható lesz, tehát látható, de így azért sokkal jobban áttekinthető nektek is a sztori. Tök jól meg vannak csinálva ezekkel a csatorna fedél lenne, igen. Tudod, itt, hát ugye mivel ugye ott Amerikában ez nagy divat, ez a föld alatt vezetik ki az elszívást, és ugye ezek is azt imitálnák itt a csatornafedeleket is több helyen itt, amit imitál. És akkor még ugye van egy oldalunk. Igen, hát ugye a hátoldalban, itt ugye van egy RS csatorna, a graffitis, itt is nyomtatott nagyon jó minőségű. Igen, össze vannak firkálva, igen, ilyen graffitis táblák, hogy össze vannak firkálva. És akkor itt van az elosztó. Ott van a világításnak az elosztója, meg van még egy tűzcsap itt. Igen, és akkor itt van az elem, ami szépen átadja ugye a világítást majd az emeletti részet. Itt be kellett vezetni a hátuljánál, akkor itt volt három darab elem, amivel itt fel kellett hozni, egyenesen a két mosógép között. Be kellett vezetni ott szépen a falba. Nektek, hogyha látjátok. Meg szerintem videón meg fotón majd fogjátok látni, és itt bevezetni a falba, és itt jön fel, ugye, még világítást oda nem kellett berakni, mert ugye ezek fognak majd világítani, ezen 2 világítás lesz. Csak a vezetéket kellett elvezetni. Gondolom ez majd a mennyezet világítása lesz a mosodának, ahogy én valószínűleg tippelem. Azt gondolom, hogy ez valahol itt lesz, de majd kiderül, hogy pontosan hol is lesz, mert ugye ez modulárisan szétszedhető lesz. Persze. És vannak benne ugye olyan elemek is, amik a két szint között viszik át ugye Igen, itt például. Igen, az is olyan lesz, majd erre felülről fog egy másik elem rácsatlakozni, és ugye ezt a két rézérintkezőt megszúrja, hogy úgy mondjam, onnan csatlakozik és viszi tovább. Reméljük azért egy 24 ledes készletnél azért kritikus, hogy működik-e mindegyik, azért olvasgatom a Lumis csoportokban is, hogy előfordul néha, hogy van benne. Igen, most olvastam valakin, hogy az USB hub nem működött, vagy az AXI, nem volt semmi, le kellett tesztelni. És akkor működött. Minden működött. Egy fél óra volt, reméljük, hogy igen, azért rendesen hajtogatni kell, úgyhogy óvatosan kell vele bánni. Mert azért csak vékony vezetékek ezek, de amúgy eddig egész jól. Eddig még lekapogom, eddig az összes Lumis, egy fanfol készletnél működött, amivel én is dolgoztam, úgyhogy ha szerencsések vagyunk. Úgyhogy látjátok, egy kis földszinti helység lényegében, ami tele van pakolva már részletekkel. Hát az anyagú minőségről az első osztály. Hát a Luminál már szinte felesleges beszélni, a legjobb kompatibilis anyagminőség. Én azt mondom, hogy ez már túl is van azon a szinten, amit sokan gondolnak, hogy szeretnénk. Tehát szépek a színek, a printek, tehát hogy igazából nincs ezzel probléma. Sok színes elemmel dolgozik amúgy, ugye, és ez amúgy tökre élvezetessé teszi az építést, ugye. Olyan helyeken is, ugye, ahol nem feltétlen kéne, tehát már nem látszik, mondjuk, mert ugye ez alatt van azért. Itt ez ugye van a 16x16-os base plate, ugye abból van 4, amire építkezünk, és ugye ennek a mosodának az itt már itt a harmadik szintje, tehát itt három réteg épül egymás, szóval elég masszív lesz a végső épületnek az alapja. De részben azért, ha ők is, meg a Pantaz is azt csinálja, hogy részben azért használnak színes elemeket. Egyrészt, hogy ne legyen monoton az építés, másrészt, hogy az építésben jól elkülöníthetőek legyenek a lépések, hogy mit hova kell rakni. Úgyhogy... Meg szerintem furcsa volt nekem, hogy 16x16-os plétek vannak, nem egy 32x32-es, viszont szerintem így masszívabb, vagy stabilabb. Nem hajlik szerintem úgy. Igen, pontosan. Ők is úgy voltak vele, hogy egy 32x32-es, hogyha elkezdesz így pakolászni, akkor így szépen így meghajlítja, így meg lehet, hogy ők úgy gondolták, hogy stabilan. Én úgy veszem észre, és amúgy teljesen stabil, tehát amúgy... Tehát nem esik szét. Nem esik szét, ugye itt... azt akarom mondani, hogy az az egy elem van, ugye a kis sprés. Igen, de ez nem fix, ami nem fix, ez nem fix, ez csak ide bele kell tenni, úgyhogy ez egy ilyen kis polcocskára ide kell helyezni ezt a tisztítószert. Van hozzá egy pár, azt hiszem talán 6 darab ilyen ez a fröccsöntött, amit ki kell törni. Többi is ilyen vegyszer, meg ilyen ilyesmi dolgok, mert ezek például ezek rendes elemek voltak. Igen, hát azok léteznek, ezek vannak abban a keretbe bele fröccsöntve. Tök jó. Nagyon jó. Pozitív. Csak 3 fázis, hány fázis lesz összesen?
19? Azt hiszem 19 fázis, hosszú videó lesz, bár ez látjátok, már most ugye elkezditek nézni, akkor látjátok, hogy milyen hosszú még nem tudjuk, de már most azt gyanítom, hogy az egyik leghosszabb videó lesz. Igen, azt beszéltük Zolival, igen. Hogy szerintem ez lehet mert hogy erről fogunk még beszélni bőven. Hát, meg a rengeteg részlet lesz, tehát ugye azért itt jön még az első, második emelet, és majd a teteje. Edzőterem. Konkrétan egy konditerem, igen, lesz maga igen. a box rész, meg még biztos, hogy lesz töménytelen mennyiségű részlet, amit még így észre se vettünk a kép alapján, úgyhogy... Meg hát még a világításból csak 2 darab van bent, ugye, és 24, 24, igen. Meg a 93-96 printelt elem, úgyhogy... Igen. Úgyhogy ne adjátok fel, ti se. Ki fogja maxolni a lehetőségeket, ez a készlet, az biztos vagyok benne. Mert Csabi is adja fel, szépen folytatja az építést, meg folytassátok a videónézést. Elkészült a 4-5-6 7. fázis. 4-5-6. 6? 7. még nem? Az majd a következő szint. Ja tényleg, de 4-5-6, tehát 3-assával haladunk. Igen. Lényegében 4-5-6. fázis, és akkor meg is bízom Csabit azzal, hogy mutassa be nektek, hogy mi történt itt változásként, bár egy részét már látjátok, mert ugye eddig volt meg. Igen, az a rész volt meg, ugye az volt az 1-2-3, aztán ugye úgy beszéltük, hogy akkor a 4-5-öt összerakom, aztán utána 6, de a 6-ot meg elküldtem Zolinak, hogy itt mi a változás, nem látom, mondom, ez most ugyanaz a fotó van benne, vagy mi, és akkor jött a meglepetés, amit majd mindjárt mutatunk. Ugye már most nem emlékszem pontosan, ugye, minthogyha a Corner Laundry, ez a felirat nem lett volna rajta az előző. Ez a front rész nem a volt front még. Rész nem, tényleg, igen, az nem volt. Na, maga ez az üvegbejárat. Ugye itt van a bejárat, az ajtó, itt van 2 printelt ajtó, ezek majd fotózva lesznek, hát a fotó a printelt ajtókról, mivel átlátszó, így nem a legjobb lesz, viszont eszméletlen, tehát agyig van printelve mind a 2 ajtó, itt mellette grafitizve egy üveg felület, amin ilyen buborékok is vannak, mint a mosoda, a másik is ugyanígy szintén, és ugye itt van mögötte, ez majd videó is lesz róla, itt van mögötte ugye ez a kis kassa igen, amit már láthattatok. Itt felül a kasszán, igen, az viszont nem volt még ott. Az nem volt, ott is van egy ilyen, de mondjuk így is látjátok, ugyanaz van a másik oldalán. Igen, itt átlátszik. Van egy ilyen kis printelt, hát egy ilyen, nem is tudom, valami hirdető tábla. Hasonló, Laundry Bliss. Igen, ez egy ilyen hirdető tábla-szerűség. Igen. És akkor ugye, hogy is vagyunk, jövünk tovább, akkor ugye itt az oldala szintén megint a mosodának printelve van, felette ugye itt van ez a Corner Laundry felirat, ezek amúgy úgy vannak az ilyen több elemet átölelő printelések, mert majd lesznek, meg vannak itt is már, illetve lesz még több is a készletben, ezek mind úgy vannak printelve, hogy rá vannak ültetve. Hordozó felületen van. Nem? Hát például ez, azt hiszem, várjatok, lesek, ez egy 2x8-as csempe, és ugye ez volt rajta, azt hiszem, egy 2x10-es. Aha, hordozó felületen van, a Kadda is mostanában ezt csinálja a printetelmekkel, meg így volt a Speed Champions-os méretű konténeresnél is. Szóval ez egy 2x10-esen volt rajta, ez a 2 darab 2x8-as. Vagy 2012-es, tök mindegy, az egy másik alkatrészen volt rajta, és úgy volt printelve, hogy biztos, hogy tökéletes legyen a printelés, tehát úgyhogy ez egy nagyon király ötlet szerintem a részükről. Akkor, bocsika, kicsivel nézem, mi van? Jön egy lépcső majd a felsőbb szintre, de még maradjunk lent, sarokban boxing klub, nagyon jó, nagyon-nagyon menő a printelés, fölötte is printelés. Itt van elrejtve ezen tábla mögött amúgy egy világítás. Nem is látjátok, hogy jut ide el a szál amúgy, mert jó formán amúgy szinte. Hát ha nagyon nézitek, akkor itt meg fogjátok látni, de amúgy alapvetően nem fogjátok látni a vezetéket. Ha megyünk tovább, akkor itt a másik oldalt, ugye az elején már Zoli mondta is ezt a Daily News, az újságot, ugye, hogy az esetleg valami elrejtett ilyen easter egg lehet-e, továbbra sem tudjuk, viszont a fal agyig van grafitizve, meg plakátolva. Ezt küldtem is Zolinak, hogy ez a 12-es és 10-es elem egymáson, és ott is úgy van összenyomva a printelés, tehát a 2 alkatrész össze volt rakva, és úgy volt már ráprintelve ez a graffiti, ami itt van a falon. Itt ezek a plakátok, hogy még azok is össze vannak grafitizve, tehát eszméletlen, nagyon rengeteg apró picikek is részlet, olyan, amik tényleg olyan autentikussá teszik az egészet, mint egy igazi amerikai ilyen gettóbeli mosoda, vagy valami ilyesmi. Úgyhogy szerintem nagyon-nagyon jó, és akkor ugye ha visszatérünk ide az elejére a dolognak, ugye, mert ugye innen indultunk, vagyis hogy innen folytatjuk, ugye itt van a lépcső feljáró, majd a következő szinthez,
Ugye itt is van világítás, itt nagyon okosan, itt van amúgy elrejtve egy toldó. Igen, egy toldó. És ugye itt ennek itt a laundry felirat mögött amúgy, ha már ilyen nagyon boxos a sztori, akkor mint a boxringeknek a stílusa, a kerítés úgy van megoldva, hogy ez a korlát itt ezen a felső, ilyen terasz rész, vagy valami ilyesmi lehet, az ott így van megcsinálva, és ugye itt van a világítás, majd az is el van rejtve. Tényleg, mint a ringnek az oldala olyan. Igen. Itt van majd amúgy az átvezető, itt fog átmenni a következő szintre a világításnak, ugye a betáplálás, és ugye amit nem tudom, azt hisz, igen, ez már mint, hogy benne lett volna az előzőben, ugye ez nyitható. Ez benne volt, ugye, hogy ez teljesen így kinyitható. És akkor bele. Hát de nyissuk is ki szerintem most azért, mert itt látjátok akkor, hogy az átjáró az ugye már így nem csatlakozott be akkor, és legalább látjátok valamennyire, hogy innen a mosoda részből lehet átmenni egy ilyen öltöző. Igen, ott az öltöző rész. Igen, az öltöző rész, ami a Box Club alatt van. És akkor itt jön egy másik hatalmas feature, amit eddig a Luminál láttam először. Igen, és itt volt az. Még nem is találkoztam én sem vele élőben Ulissetnél. Megcsinálhatom? Igen. Hogy ez a rész. Kompletten ki lehet ez mint egy sín-szerű. Igen, az oldalán van egy ilyen sínes kis megoldás, és akkor a fiú-lány öltöző, aminek az ajtaja természetesen nyitható, printelt, nyitható. Van benne egy kis fogas is. Igen, fogas is van benne, nagyon, tényleg annyira aprólékos és annyira részletes kis néz ki ez az öltöző szekrény. Igen, hát hogy az öltöző szekrény, ott azért csak majd fotókon azt is fogjátok látni, mert így videón nem, hogy itt azért az öltöző szekrények ajtaja, ugye, mintha nyitva lenne, viszont ott is van azért 3 rész, ami printelve van, mintha graffiti lenne, szóval hatalmas. Itt egy pár box cipő amúgy, meg egy ilyen box sapka, vagy nem tudom mi lehet, egy paddal. Úgyhogy eszméletlen jó. Képen láttam már, mert például a Toy Story-t nézegettem, és láttam, hogy az is ilyen kicsúsztatható, de hogy ez a megoldás, hogy nem csak szimplán kinyithatod a hátulját, hanem már vannak olyan szintek, meg részek, ami ugye ez szűkebb, és hiába nyitnád ki, ugye nem látsz úgy bele, viszont ezzel, hogy egyszerűen csak kihúzod, ez valami zseniális. Igen, hát igazából ennyi az egész, így kihúzzátok, vissza lehet tolni. Az első 1 vagy 2 volt, amíg az alkatrészek beálltak, úgymond, mert ugye... És most már engedi. De most már tökéletesen. Hát ugye zseniális. Csak addig kellett, amíg itt ez a sín, itt az oldalán, ugye ez egyből van, viszont itt belül amiben csúszik, ez a nútos rész, az 2 elemből áll, amíg az úgymond beigazolott a helyére, addig volt egy picit kis akadás, de semmi extra, és már most így. Zseniális. És amúgy igazából, ha jól nem is csúszik ki magától, tehát nincs az, hogy kicsúszom, hanem tényleg tök jól el van találva ez, hogy... És ott is amúgy nekem ezt tetszett, ezt ti nem fogjátok itt látni, de ezt nem mutatom, hogy ott úgy van kitalálva, hogy pont elfér ott mellette az elosztó. És az gyárra igen, kb. 1-2 milli van az elosztó. Úgyhogy nagyon zseni a tervezés ennek az egész sztorinak. Én még most is el vagyok tőle teljesen hűlve, hogy amúgy ezt így... A moduláris készleteknek a mennyországa konkrétan ezek a megoldások. Nagyon. Ez a Lumi, ezt itt nagyon tette magát. Tudja. És akkor még itt fent ugye egy kis részlet, amit emlegettünk. Igen, ez a feszítő, vödör, meg még van egy kis rúd. Igen. És akkor ez még nem minden. És akkor ez volt ugye a 1, 2, 3, 4, 5, 6. fázis. És akkor már előre rohantam ugye az elején. Igen, Zoli már elmondta, és akkor jön rá a 7. és 8. fázis. A 9-et már nem csináltam meg, mert az már akkor már betakarna itt, és nem látnátok sok mindent. Igen, ott van, itt jön át. Amit mutattam nektek az előbb, ugye az egyik, itt a másik, hogy ott mondjuk úgy az anya, itt az apa része, és akkor ezt, ha csak így simán, ugye a moduláris ponton nem sok minden fog, 1, 2, 3, 4, 5, 6 helyen fogja, tök könnyen le is viszont stabilan tartja amúgy alapvetően, és ugye csak simán, mivel még nem pattintottam rá egyszer sem, ugye az első beilleszkedés az egy kicsit ilyenkor mindig, és akkor ennyi igazából. És innentől kezdve, ugye itt átviszi szépen majd a fény. Igen. Így van. Igen. Hát ez még ott ez a rész üresen van. Az a rész ugye üresen van. Résszel, ami itt látszik már. Ugye ide került fel, várjátok csalok, itt van ugye majd a Box Clubnak a bejárata, az ajtó. Ugye nem tudom, hogy ti azt most így hirtelen mennyire látjátok, ugye itt van ez ajtó. Igen. Ott tudtok bejönni a Box Clubba, itt tovább egyből van felfele egy lépcső, ez még nem tudom, hogy hol fog itt vezetni. Itt vannak ilyen ablakok szépen megoldva. Ezt a részt még nem tudtam hova tenni. Igen, az egy tojás. Ott egy tojás, meg egy, nem tudom mi az a
Igen, ez valami kajára lehet, mert itt van egy printelt pizza. Igen, ott egy pizza van elrejtve. Egy pizza felirat van elrejtve. Van egy tojás, meg itt van ugye egy kis pohárka. Igen, ennek még nincs helye, úgy láttam, vagy az a következő szintre fogja majd, nem tudom, valahol itt fog majd beülni, ez viszi majd a következő szintre tovább a világítást, mert ugye itt már a többi világítás már el van rejtve, ez majd valahol itt lesz, nem tudom pontosan, hogy hol, de valahol itt lesz, és úgy be a következő szint, meg még a tetőtér. Kemény nagyon. Hát ugye, itt még belül csak ennyi van, itt igazából a külseje az, ami úgy... Igen, hát itt is van amúgy egy tök jó meg van oldva, ez egy reflektor, ez is egy világítás lesz, úgy így elrejtve. De lépcső tetejét megvilágítja, igen, nagyon király lesz. Ez ugye direktbe így áll, hogy így oldalasan, tehát a képen is így van. Aha. A tábla, nagyon tetszik. Az egész itt is printelve, ez 3 elemből fog állni. Ez a Boxing Club, azt hiszem az lesz talán a felirat. Igen, Boxing Club, vagy Box Club. Ugye ez majd még 3 ilyen... Ja, csak ez 3x4-es. Igen, ez még csak az egy, és akkor még 2 darab ilyen 3x4-es elem lesz majd ez a Box Club felirat, ugye a következő szinteken lesz majd az megoldva. Itt, ami nekem külön tetszett, ez amúgy tök jó, itt van egy printelt elem, ez egy nadrág, mint aki lenne, box ruha ki lenne ide téve száradni, ez óriási, és viszont ez a létra, ez hatalmas. Nagyon tehát jó. Ezt meg kellett építeni, ezt a létrát egyes darabokban, ebből a két kampós, és 2 ilyen azt hiszem 14 hosszú. Azt mondom, mint egy kis tűzlétrák, amik kint vannak az elkérészeken. Nagyon jó. Zseniális. Nagyon jó. Én el vagyok tőle ájulva amúgy. És most már értitek, hogy miért mondtuk, hogy ez nagyon hosszú videó lesz. Most mi is éreztük itt. Ez még építeni is hosszú lesz, bár amúgy nagyon építeti magát, tehát jók az anyagok, ugye felesleges beszélni, meg nagyon adja magát az egész építés, rengeteg szint használnak. Meg ezek az élményteli, hogy mindig van egy olyan rész, amit megépítesz, ami egyszerűen zseniális. Abszolút annyira. Valamikor rájöttél, hogy ez is így kiúszható, meg minden. Igen, és akkor felfedeztem, hogy majd amúgy még ez a szint is kiúszható lesz, és ez itt már az edzőterem rész lesz, és akkor nagyon remélem a Box Club is szerintem ugyanígy kiúszható lesz. Szóval ez tényleg nagyon király. Itt ugye lesz egy kisebb rész, ez lesz azt hiszem az edzőterem, és fölötte lesz a box terem. De jól tudom, az is a teljes ring kivető. Igen, és ott meg extrém világítás lesz, igen. Tehát ott lesz 2 mód a világításnak, ha jól tudom. Igen, így leszpoilereztük magunknak, lesz egy sima bevilágítás, meg mintha menne éppen a küzdelem, ez a piros-kék. Igen, nagyon-nagyon jó lesz. Dinamikus, vagy nem tudom valami. Úgyhogy lesznek még itt jóságok. Látjátok, akkor ennyi a 8. fázisig. Így van, megy a 9. Igen, úgyhogy csak épít tovább. Ti meglátjátok a továbbiakban, hogy mire haladtunk. Előre bocsátjuk, hogy fogalmunk sincs, hogy hány fázis épült meg. Meg hogy hanyadiknál járunk, igen, vagy hol van, de szépen sorba fogunk haladni tovább bemutatással, ugyanis most engedékeny volt a rendszer, moduláris felépítés, kiúszható felépítés, úgyhogy itt szépen lehet haladni. Az előző blogban de konkrétan eddig a részig láttátok, igen. Megépülve, azóta kaptunk itt még egy fal talán részt. Az eleje sem volt meg, nem volt meg. Nem volt meg, csak idáig volt. Igen. Na hát akkor ugye azóta, nem tudom, hogy forgassam, így forgatjuk egyben, nézzük az elejét, akkor ugye ide bekerült 5 hatalmas, vagy hát egy hatalmas, meg 4 kisebb szélvédő, ugye, és az előző videóban, vagy az előző részben nem jól mondtuk, mert ez lesz a box teremrész, és majd a felső szint lesz az edzőterem, ugye fordítva gondoltuk, hogy fent lesz a boxterem, nem? Ez lesz a boxterem, vagyis maga a mérkőzésre, mert fent pedig ugye az edzőterem lesz majd. Igen. Ugye már tartunk. Itt az elején. Igen, egy hatalmas printeltelem az elején. Hát ezen az oldalon itt nagyon sok minden hát nincs. Ott a csatorna. A csatorna, meg itt van még egy hatalmas Boxing Club felirat. Igen, az egy ilyen. A hátulja meg ugye az igazából az meg megint ugye egy egyszínű, mind a földszint, meg mind az első emelet. Hát ugye a nyitható mert lesz. Ugye csak a nyitható szekció van. Itt még gyorsan visszatérnék az elejére, hogy amúgy ez annyira jó megvan, nekem nagyon tetszett, amúgy kis apróság, de tök jól meg van oldva itt a csatorna, hogy lefolyik, és ugye van benne egy törés, az egy ilyen pisztolyelemmel van megoldva. De tényleg, hogy az átfolyó rész. Igen, szóval nekem egy kis apróság, de ami nekem tökre tetszik. Igen. Benne, hogy és igazából, hogyha ezt nem engedi lejjebb tolni. Nem mondom, hogy tehát nem hozzá. Igen. És akkor most ki tudjuk nyitni a hátulját. És akkor visszafordítjuk. Ugyanis már úgy is van benne egy-két érdekesség, hogy konkrétan nincs benne még a ring. És akkor itt jön ugye a hátfal, ami kinyitható az ajtó, tehát az ott
Az ott elég komoly, tehát... Ez a dicsőségfal. Igen, szekció. itt van ugye majd lesz külön fotó arról is, a printelt elemekről, itt az öv, hát ez valami eszméletlen jól meg van oldva ez az öv, ott vannak azt hiszem, ha jól emlékszek, a kupa, igen, itt vannak a kupák, ugye egy boxkesztyű, ugye itt egy ilyen tournament felirat, ez a printelt, ez így volt egybe konkrétan, tehát a középső nélkül, de az nagyon a tournament is egy másikon volt, itt vannak fent ugye ezek a, hát ilyen képek, ugye, hát inkább az lenne. Igen. Ilyen, ahogy Zoli mondja, ez a dicsőségfal. Igen. És akkor ugye itt belül pedig egy hatalmas, óriási... No pain, no gain. Egy hatalmas, óriási... Mennyi az? 1, 2... Egy... 7 vagy 8. Sok elemből áll, tele graffitizve. Igen, nagyon-nagyon. És lesz külön fotó már. Nem tudom most így mennyire látszik nektek így a kamerába, de lesz róla fotó külön. Az összes printelt elemet fotózom a szekciója, fázisok elején. Zseniálisan néz ki, mint igen. Meg itt van egy kis csap. Igen, ott van egy kis csap, ugye az ölt, hogy a verseny után, hogy... És akkor hozzad. És akkor... Hozzad. Ez egyszerűen az eszméletlen. És akkor jön ő. Maga a ring. A ring. Csengővel ugye, ami a eleje vége az adott. Az is nagyon jó. Igen, úgy kezdődik, ott van a csengő, ugye, akkor utána a harang, vagy nem tudom. Igen, harang. Akkor ott van a lépcső, ugye fel a ringbe. Van egy ilyen scorecard, ugye egy ilyen eredményjelzőnk. Printelt elemvér pacákkal. Óriási. Nagyon tetszik, majd fotók erről lesznek külön, a két bábú egymással szemben áll, ugye itt van egy ilyen szalag, és akkor a két bábú, a két ökölvívó egymással szemben, és kellett beleépíteni egy mechanikát, konkrétan is itt is forgattyú van hátul, és erről is lesz majd fotó, hogy épül fel, itt a hátulján van egy ilyen kis... Nem tudok betelni vele, tehát ez zseniális. És ugye itt az imitált harc. És akkor ugye ő... Ez nagyon kemény. Ez a box. Ez ugye az első emelet. Mondjuk, ugye az első emeletnek ugye ez a sztoria is. És mint ahogy a földszinten is volt, ez is szépen csak így becsúsztatható. Ide becsúszik szépen, az ajtót pedig rájuk tudjuk csukni. És konkrétan ez az első igen. Szín. De tehát, hogyha valakinek nem tetszik ez a ring, akkor nem mondom, hogy elment a ring az nehéz volt már, mint hogy az volt eddig az egész építésnek a legidegörlőbb része összerakni, ugye összetolni. Igen, ezeket a hálórész maga? Igen, a hálórész. A technikpinek fogják össze, ugye azokat azt hiszem 40 hosszú, tehát 4 hosszú elemeket, ugye ezeket a fehér rodokat, ugye, ezeket a fehér pálcákat, a fehér technikpinek fogják össze, és egy ilyen sarokelembe mennek bele, ugye, aminek mind a két oldal páros, vagy egymás melletti oldala lyukas, olyan elembe csúsznak bele, és hogy pozícionál be a kettőt, mennyire tolod bele, ahhoz, hogy ugye kiadja a négyzetet. Úgyhogy volt az egyiknél, ott kellett is egy kicsit rásegíteni, hogy jobb legyen a dolog. Viszont szimmetrikus legyen, igen. Kis finom hangolás, de nagyon viszont szerintem nagyon jól néz ki. Ugye ott a boxringen is van egy South 9 felirat, hát print, úgyhogy nagyon jó. Szerintem ez az eszméletlen király. És akkor hát a kedvéért. És akkor hát ugye nem tudok leállni. A konditerem rész, tehát a második emelet, egyben a harmadik szint, ugye, hogyha a földszintet is belevesszük. Most még így mutatom, aztán utána felkerül majd rá. Ugye, hát itt elől hatalmas, ez nagyon tetszik nekem ez a megoldás, hogy ilyen lánc is, mintha a láncon lógna egy nagy tábla, egy boxing club. Ugye itt mutatja, hogy ez itt mi lesz. Kis virágocskák az ablakba, nagyon jól meg vannak csinálva. Itt a nagy tábláknak a folytatása, az egy reflektor, ugye beépített LED-del világítással, ugye. Ugye a printelt ablakok. Igen, printelt ablakok. Az első hibás printelt elemmel, amivel találkoztunk. Igen, sajnálom, van benne egy ilyen, de hát ez a 96 darabból együtt fogok tudni vele élni. Ennek a printnek a teteje le van. Itt a sarka. Lehet, hogy a tamponnyomás volt hibás, lehet, hogy lekopott, nem tudom, nem okoz akkora problémát, hogy ez befolyásolja valamit. Gondolom, hogy hibás, gondoljuk, hogy hibás, és nem gyárilag ilyen. Nem, bár akár az is lehet, de minthogyha azért úgy láttam volna az mutatóban, hogy ott teljes volt. Igen, akkor itt menjünk körbe, hát ezen az oldalon ablak van. Igen, azon az oldalon. Ott az ablak van, itt ugye a ház, és akkor innen belülről fogtok látni
ugye... ez a króm, ez ilyen tükrözött, ez a króm? Az a tükör lenne, mert ugye ide, mint ahogy már mondtuk, jön majd az edzőterem, ami ugyanúgy ki fog csúszni, mint ahogy a többi. Eláruljuk, ugye itt van a tükör, amúgy első osztályú krómozás rajta, tehát nagyon-nagyon komoly. És nagyon szépen. Nagyon szépen van. Konkrétan tényleg tükröződik. Itt lesz majd a világítás transfer, hogy úgy mondjam, ugye a következő szintre. Itt vannak benne még kisebb, hát itt egy mosdó rész, vagy ez a... Nem pihenő lenne? Hát szerintem ugye itt a sékerek, meg poharak, meg ilyen... Hát akkor a bár. Igen, hát ja, mondhatjuk azt, igen. Az lenne ott ugye akkor ha megyünk tovább, akkor itt kívül ugye látjuk ezt az előző szinten volt a nadrág, ugye, kiterítve a száradó nadrág, itt meg én ahogy gondolom, ugye itt megint ez egy erkély rész lenne, ugye erre a részre tud feljönni. De jön fel ez a és szerintem ez itt a légkondi lehet megépítve. Én azt gondolnám, hogy igen. Igen, én azt gondolnám, hogy ez a légkondi lenne, és ugye akkor ez az egész így szépen, amúgy ezek a színek nagyon jó. Ezt a szintén korábban még nem láttam sehol. Nem, ez a zöld. Ez a zöld szín. Igen, ez egy kicsit olyan egyedinek néz ki valóban. Igen, volt benne több, de ez szerintem hát alapból szerintem ez a kék is elég egyedi szín nekik. Ez a világosabb kék. Viszont ez a zöld, ez nagyon tetszik. Nagyon szép. És akkor csak simán rá. És akkor csak simán ugye így ráül. Pár stat fogja, tehát amúgy, ha megnézitek, még azt... Már az alsót is hozza magát. Igen. 1, 2, 3, 4, meg itt még 4, tehát 8 stat fogja össze-vissza az egészet. Ja igen, még amit kihagytam. A világítás az aljára, ugye? Mennyezett a lényeg. A ringnek a mennyezett világítása. Itt ugye két oldalt van ez ez nem is tudom, mit akarna itt imitálni. Hangos bemondó, vagy valami ilyesmi lehet, nem tudom, hogy mit akarna imitálni, hogy itt van körbe a világítás, itt ugye ez már egy komolyabb elektronika van, ugye ezen lehet szabályozni azt, hogy csak világítson, vagy pedig maga azt a fight funkciót, a piros-kék villódzást, ugye azt majd itt fogja ez a két világító alkalmatosság imitálni, ugye magát azt nagyon egyedi világítós kell dolgozni. Nagyon. Ez az elektronika is, ugye ezt fel kellett ragasztani ide, a telibe az egész. Kép volt a hátulján, nem? Igen, ez az öntapadó, ez a két oldal öntapadó, nagyon erősen fogja amúgy, tehát ez szerintem az életből nem jön. Maximum, hogyha le akarom tépni. Ezek a kis csatlakozók ugye picit ilyen sérülékenyek, de óvatosan bánik vele az ember igazából, és akkor nincs vele gond. Amúgy ahhoz, tehát sérülékenynek tűnik, inkább így mondanám, de amúgy egész jól bírják. Tehát már azért voltak megforgatva egy párszor is, és nem reméljük, hogy a végén összerakjuk, és minden működni fog tökéletesen. Az elején minden működ, úgyhogy igen, itt van még egy világítás ugye a terasznak, vagy az első szintnek, a létrás részhez, ugye a világítás. Itt van egy világítás, ez a lépcsőházhoz, igen, az a lépcsőháznak a világítása, ez pedig ugye már a ringnek. Ez már itt a ring felett, igen, az a változtató. Ja, ez csak egy elosztó, ebben nincs világítás, ez csak egy elosztó, hogy ugye ne ez a panel legyen itt, hanem fel legyen rendesen fogatva, és akkor itt van a ringvilágítás, maga az akcióvilágítás, hogy úgy mondjam. Majd a végén megmutatunk élesbe is. Így van. Ja igen, itt ez nem biztos amúgy, hogy ez lehet, hogy ez egy ilyen felmosókocsi, vagy valami ilyesmi lenne, mert kereke is van. Igen, az oldalán, mintha ventilátor lenne. Mert amúgy kivehető, igen, szóval itt olyan, mintha egy ventilátor lenne a végén, viszont amúgy meg van 4 kis pici kereke imitálva, szóval valami mozgatható berendezés. Igen, csak most mit keresnek itt egy ilyen felmosókocsi a teraszon, tehát mobil klíma. Lehet. Nem tudjuk, hogy mert ugye ez egy amerikai igen, hogy ott mi nem tudjuk, hogy ott milyen. És akkor ez szépen ide ráül egyébként. Ráül, igen, ezt becsukjuk, és akkor annyit kell, hogy ezt itt ugye igazítani, hogy szép legyen a feliratunk. Szuper. És eszméletlen. Tehát kezd testre tölteni a végső eredmény. Nektek úgy, hogy még nincs benne. Igen. A konditerem rész, tehát nagyon jól néz ki. És akkor kezd testre tölteni ez a végső. És akkor rész először, vagy a hátulját rakjuk fel? Hát legyen akkor a konditerem. Bele, és akkor utána a hátulját. Itt a konditerem rész. Ez megint. Itt olyan megoldások vannak,
fiúk, lányok, hogy ez totál. Én ilyen konditermet még nem láttam építőkészletben. Fotók lesznek, rengeteget fotóztam, itt szerintem tripla annyi fotó lesz, mint egy átlag bemutató, vagy egy átlag szetnél, amiket szoktam fotózni, mert rengeteg mindent fotóztam, szerintem csak erről a konditerem részről készült legalább 15 fotó. Súlyzók ugye marha jól megoldva, súlyzós szekrény, kicsi kézi súlyzók, nagy súlyzó, itt ez ilyen, hát szerintem az a bicikli, ez a spinning bicikli, eszméletlen jól meg van csinálva, kettő is belőle. Printelt, ugye előtte a kis... Persze, egyértelmű printelt a kijelző, ugye itt a lentkerék rajta, nagyon-nagyon jó boxzsák, én az a boxzsák, az hatalmas, és ez a boxgép, ez valami eszméletlen. Persze mozgatható rajta a boxzsák, és ugye kijelző is van rajta, itt ugye felül a boxer, felirat printelve. Tehát nagyon, iszonyat kreativitás van. És tényleg a Lumi mindig is minőséget képvisel, hát az haladnak előre és adják ki nagyon, az újabb készleteket, újabb megoldások, újabb technikai elemek, meg ezek a... Én teljesen el vagyok tőle, hát ugye nem az első, mert ugye a Gold Miner volt az első, igen, amit összeraktunk, de a saját készletből ez az első, és nem az utolsó. Ott nem. Nem az utolsó, ugye ott lesz már most az autó, ugye, még megjött, igen, meg hát ugye úton van a... Hát még legalább ugye én is, hát nehéz így belőni, hogy most előtte kiment a videó, vagy más sem. Ki tudja, mikor fog kimenni. De azért most vagy 3-4-5 lumis készlet van. Igen, és... Hát, és lesz. Igen. Mert megvettek minket. A Lumiról nem fogunk leállni, az biztos. És akkor ezt ide be tudjuk csusszantani, ott van bent az edzőterem rész, ugye a Box Club fölött, és akkor... És ugye ennek könnyen levehető a hátrésze, igen, azért is csináltuk így, mert hát az is tele van. Hát ez is még itt azért, ez lesz majd ugye az ajtó, lesz majd egy kis plusz elem rá, ugye ez csak így könnyen meg tudtam bontani, így jobban körbe lehetett mutogatni nektek. Itt van még az edzőterem további rész, hogy egy bordásfal, igen, meg ugye ez a húzóckoró keret, és pluszban ugye ez a súly. Az a súly a két. Szóval igen, ez a lehúzós, igen. Nagyon. Még itt is van, úgy, nagyon jó, eszméletlen jó, erről is lesznek majd fotók, hogyha így a videó nem adná vissza. De ez marha jó, és ugye ez is csak annyi, hogy ide ugye ezzel a hinge mechanikával fog nyílni, ez ide felkerül, ezt meg ugye az ablakokhoz rátoljuk rögzítésnek. És akkor kész is a... Egybe van a hátulja is. És ez így a 15. Igen, ez a 15. fázis így. Ugye a 16-tól folytatjuk. 15-ig van pontosan. Úgyhogy 16, 17, 18, 14 fázis maradt még ki. Valószínűleg azt már egybe fogom majd. Az már a vég, igen. Tetőtér lesz még, meg ugye a külső kiegészítők, padok. Ide is még jönnek, itt vannak üresen. Padok, hát, meg ilyesmi. Az már majd a végső bemutató rész lesz. Megmutatjuk a tetejét, meg a világítást, meg az extra világítós funkció. A világítás, az nem tudom, hogy az ugye itt lesz oldal, de hogy az hol lesz, azt szerintem az külön nincs elrejtve benne sehol. De még itt még van hely. Aha, hát lehet, hogy ott lesz majd. De itt még van két is szabadon, ne főleg kell. De én azt szeretem mondani, én már most úgy gondolom, hogy a Lumi ezt bele fogja valamiben rejteni. Biztos vagyok benne, hogy nem csak ott fog lógni mellette, tehát ezek a kábelelvezetések nem tudom, hogy ha szemfülesek vagytok, se nagyon láttatok amúgy túl sok kábelt. Nagyon jó, tehát ilyen egy-egy lyuk van itt a falakon, ahol itt szépen kiben. Igen, ezt itt fotóztam is nektek, például itt megy el. Tehát ez a szint, ugye azt hiszem, hogy itt van az átvezető valahol, és úgy el van fűzve oda-vissza, igen, hogy itt jön el a nagy tábla mögött a fal, pont nem látjátok. De. Szóval, hogy itt jön fel a vezeték, és itt a nagy tábla tövébe, itt a derékszögbe, itt úgy el van vezetve a fal tövében a vezeték, olyan speciális speckóelemekkel, ugye rengeteg speckóelemet használ ehhez a Lumi, hogy tényleg csak ott látszik a kábel, ahol nem tudják megoldani, hogy ne látszódjon. Gondolok én például itt fent erre a reflektorra, ugye, de ez meg igazából teljesen életszerű, mert ugye egyébként is ott fog menni a kábel, szóval nem az lesz, mint ugye csináltunk már ilyen világítás, hát a karácsony, ott ugye azért ott ugye nem volt annyira, bár ott is igazából, ha azt nézed, megoldható amúgy ott is. Igen, de hogyha belegondolsz, ott is életszerű az, hogy a karácsonyi vezetékek se csak a zizzók vannak ott a fán, hanem ott is felfűződ a csak vezetéket. A box környékén hát ott igen, ott nem volt ugye elrejtve, itt erre a Lumi kifejezetten nagyon figyel, és ez egy extra
pont amúgy nekik, meg igényesség szerintem, hogy tényleg ennyire figyelnek rá. Tehát itt tényleg itt láttok annyi kábelt, ami kint lógnak. Igen. Hát most láttam hogy itt a kondiban van egy kis tábla, amin az van, hogy már ma kezd el. Igen. Ezek kis apró ötletek. Rengeteg apró részlet, tényleg annyira a valóságra alapozva, hogy nagyon jó. Úgyhogy a Lumi az... A moduláris épületekben az egyszerűen toppos. Ott a toppos. Úgyhogy 15-ös fázisig. Ennyi? Talán 4 aztán fázis jön a hátra. következő Tehát majd. konkrétan ti már mindjárt látjátok A videó végét, a bemutató végét, úgyhogy nem megállítani. Nem bezárni, hanem... Tudjuk, hogy már hosszú, de erről érdemes beszélni. Erről még a végén is fogunk sokat beszélni. Persze, fogunk még róla, úgyhogy nem is húzzuk az időt. Jöhet a zárás. Most meghoztuk a videó végét. Veszettük a tetejét, mert mi már megnéztük teljes valójában, de úgy gondoltuk, hogy először akkor nézzük meg, hogy mi van körbe, ugyanis idáig a kis konditeremig már láttátok. Igen, a konditerem félig volt megépítve, azt hiszem, nem, mármint a nem. hátulja. Igazából ezt bemutattuk végig. Az ajtó is Ajtót is, persze. Ja, persze, tényleg, meg volt az ajtó is. Ahogy hazaértem, a kisfiam azt mondta, hogy ő mindjárt becsinál, annyira komoly. Viccet félretéve, csak nem mondom ki a csúnya szót. Igen. És akkor utána És ő még felfedezett benne egy valamit, ezt bocsánat, hogy szabadba vágok. Ha kihajtjuk ezt az ajtót, itt ugye látjuk ugye a gymet, ugye? Igen. A biciklik, meg a mindenek. És ugye így fordítom, ugye itt van a húzóckoló pad, amiről beszéltünk. És ezt ugye nem is láttam, ezt csak ő mutatta, hogy ha ezt itt lehajtjuk, akkor ez itt egy ágy. Maga, vagyis a pad. Ja, a pad maga, a fekve is lehet húzni. Úgyhogy ezt nem figyeltük, ez is megint egy olyan kis apróság, amire nagyon... Most látod a gyerkőc, aki rá van állva a játszhatóságra. Hamarabb észrevettem. Én nekem az nem tűnt fel, én azt addig csak oda felraktam, és én nem fedeztem fel, ő volt az első, hogy apa, bezarok rajta. És akkor fogta. Fiam mondom ezt. Úgyhogy nagyon király. Kis extra. Szerintem kezdjük onnan a külsejét, vagy mármint, hogy a környezete milyen extra dolgokat kapott még. Itt ugye ezek az utolsó fázisban épültek fel, de ugye most mutatjuk be, mert ezek már nem bonthatóak vissza, vagyis hát csak nagyon nagy bontással szedhetőek vissza. Ugye ez itt kapott egy ilyen, vagyis van itt egy ilyen kis festő állványunk, amire fel van rögzítve. Itt van a festőemberünk, egy kis festék, vagy ilyen szerszámos ládával, itt egy festőhenger, az is tök okosan ott van rajta, meg ugye hát ilyen létraállványokból is ilyen mindenféle, vagy létraelemekből is mindenféle ezekből van megcsinálva ez az állvány. Akkor itt van a taxibox. Hát igen, az emet végül lehet akarva, ugye mi arra tippeltünk, hogy lehet, hogy el lesz, de... Hát igen, annyi, hogy igazából itt félig meddig beleolvad a környezetbe, de ugye látni itt egy pár kábelt, vagy vezetéket, ahogy látjátok, hogy itt megy. Nem olyan nagyon feltűnő, de ott van, de azért na mindegy, elmegy, igen. Tehát nem vészes. Nyilván ugye nem tudták berejteni, mint egy kisebb szedbe, vagy a kisebb CR2032-es foglalatosokat, ugye azok picik, de ugye mivel itt azért van 23-4 világítás, vagy lehet benne, hát ugye annak nem elég egy CR2032, vagy ha elég is lenne, akkor kb. 5 percig világítani, tehát itt muszáj volt a nagyobb táp, hogy legyen, azt hiszem 3 darab 2 áselem kell bele. Na komolyabb. Kicsit lesek, mi is van itt? Ja igen, itt van az elosztó, innen jönnek a kábelek, ugye, akkor itt van, fordítom. Igen, mert már látszik igazából. Akkor itt van a kuka, van egy kuka, ugye a sarkon, meg ugye maga a lámpa, ami... Hát ott látszanak még a kábelek. Hát igen, ott látszanak a kábelek, és ezt valaki amúgy meg is jegyezte, hogy a lámpa sorrend az nem a legjobb, ugye, hogy zöld, piros, sárga. Ez így volt az útmutatóban is, való igaz. Így adta ki, éppen át lehet variálni, meg lehet csinálni, hogy piros, sárga, zöld legyen, de igen, a képek alapján sikerült ezt. Igen, itt ugye mutatja, hogy hát amúgy, és itt van igen. Itt van a elásva, ezt majd mi tudjuk Zolival, majd egy következőben meg fogjátok látni. Ez fel is tűnt nekem rögtön, amikor a táblára ránéztem. Nekem nem, csak most. Ugye világít maga a lámpa is. Hát ide előre került még egy pad, ugye? Nagyon jó, nagyon kis aprólékosan kell megépíteni. Van itt ilyen újságos stand, vagy ilyen bódé, vagy ilyen kis doboz, ami Amerikában tudjátok, ez a régi stílusú, hogy ez a lehajtós, beraptad az érmét, kivetted az újságot. Hát a figurák, ugye maga a figurák, azok ugye az egyedi figurák, őket csak elhelyeztem itt a környezetben. Ugye van itt egy, hát maga ez a, nem is tudom, minek mondják ezeket a lányokat, akik viszik a csokrot, hogy ezek a
legyen csokorhordó lányok, ugye itt a speaker, a ring speaker lány van, ugye akkor ő volt itt a festő, illetve az edzőt, őt még ide raktam be, itt van a bejáratnál, a mosoda bejáratnál, nyilván nem való, de most csak ott helyeztem el. Meg ugye bent a két boxoló, igen, ők bent vannak, egy kis bicikli van, kisfiam ezért rajongott a legjobban, ezért a bicikliért. Szerintem ez az oldal, meg ez... És igazából igen, itt már más változás nem volt. Egy kis easter egg azért, ezzel kapcsolatban, a kis táblával kapcsolatban azért elmondanám, mert ti közelít úgyis láttok róla közeli képet. Tehát látjátok, hogy milyen felirat van rajta, mert azt ide bevágom, és ugye azt szoktuk mondani, hogy a Lumi előszerettel rejtel easter eggeket a elkövetkező várható készletekkel. Igen, ez nekem most esett le. Igen. Illetve még, amit ugye ezt az útmutató is mutatja, ezt az előzőben jeleztük, ugye itt van ez a hatalmas nagy boxing klub felirat, ezt ugye ilyen 1/3-2/3 osztásban volt eddig, ugye, ahogy meg kellett építeni, de ugye, hogy stabilabb legyen, meg kellett fordítani a két, ezt a 8-ast, meg a 4-est, és akkor így egyben van, és ugye ezt jelzi is a végén, hogy a moduláris dolgok azok ugye bonthatóak, tehát ugye igazából ennyi, igen. És ugye a világítás az ugye ilyen alsó-felső pines csatlakozókon keresztül megy át. Belép, igen. Viszont azt jelzi, hogy a biztonságos szétszerelés érdekében ezt először ki kell húzni innen oldalról, mert ugye ez 2 szintet ölel át, és utána lehet leszedni a modulokat, és utána, amikor már összerakod, akkor lehet ezt visszapattintani. Amúgy, amit utána vettem még én is észre, hogy ugye maga a box terem és a gym, az felcserélhető, tehát úgy méretre ugyanakkorák, be lehet tolni egyiket a másik helyére, csak ugye majd látjátok, hogy miért nem odavaló az. Egyrészt a lentit nem lövöm, de egyrészt már csak ezért, hogy a hátsó falazat például ugye itt van a konténerre felépítve. És akkor ez a környezete, és még ugye erre jött egy szint. Igen, erre jött még egy szint, amit megint még, most megpróbálok megbontani, de egy kicsit ez is macerásabb. Igen, mert összekötetésben van. Mert ez is megint egy olyan dolog lesz, ami mondtam Zolinak, hogy ezt nem hiszem már el, de tényleg. Szóval ennek az egésznek a tetejére fog még ráülni a legfelső szint. Itt is van még kidolgozva, tehát igazából kapunk egy földszint, mosoda, boxterem, edzőterem, és itt fent ez meg, ez én mondtam Zolinak, szerintem ez már ez a dühöngős. Igen. Tehát itt már van zenegéptől kezdve, súlyok ugyanúgy, üres üvegek a földön, kézi súlyzók, plakátok a falon, a földön. Most így megpróbálom nektek megmutatni, mert ez is nyitható. Ja, egyértelműen nyitható. Ott is súlyok vannak fent a falon. Viszont fotók majd lesznek ugye nyilván erről is. És akkor így, igen. Ugye itt látjátok a lemezlejátszót, itt vannak a lemezek, az az egy, ami mozog. Tehát azzal óvatosan kell, mert az nincs rögzítve fixen, de amúgy megáll a helyén. Kézi súlyok vannak, ugye itt ilyen pad, üvegek, itt a újságok, poszterek, inkább poszterek így a falon, földön, mindenfele, szóval ez már inkább ilyen, ez a gettósabb igen, része a edzőteremnek. A meccsnek, vagy stb. Igen, lehet egy kicsit. És akkor lehet dühöngeni. És akkor van egy ajtó itt a tetőtérre kijárat, ugye a hatalmas, óriási hirdetőtábla, ami tök király élet hűen meg van csinálva ezzel a 2 reflektorral felülről, majd ha bekapcsoljuk a világítást, ezt látni fogjátok. Illetve még itt a sarokban ez megint Amerikára jellemző, hogy ugye a házak tetején van a víztartály. És az is marha jó megcsinálva, a tekerő, tehát maga az az elzáró szelep, akkor itt a csövek, a bevezetések az épületbe, úgyhogy tényleg annyi sok apróságra figyeltek ennél a készletnél, hogy meglegyen a valósághű ábrázolás. Másik oldalt is, itt például itt a klíma. Az biztos, hogy klíma, és itt is a csőbevezetés a falon. Szóval tényleg ilyen kis úgy ott van. Igen, szóval ilyen kis, ezek mind ilyen kis apróságok, de a valósághű ábrázolás az annyit hozzátesz szerintem. Tök jók ezek a kis homlokzati részek. Igen. Tehát, hogy ezek is vékony, de jól néz ki. Igen, ott is ugye a légbe. Nem csak egy sima kis standard, szürke csempével van végignyomva, hanem van benne egy. Igen, nem ez is itt a légbömlők, a légcserélőnek a... És akkor ugye ez konkrétan... És ugye ez így jön fel rá a tetejére, azt mondja, hogy ugye úgy van mindegyik szint megcsinálva, hogy legyen egy pici pereme, hogy le tud venni a moduláris mi volt a véget. Ez is egy okos dolog. Igen, nem ilyen körömtörős. És akkor jön még maga a tető, igen. Ugye, ahol túl sok minden nincsen már, itt már tényleg csak maga egy üvegablak van ugye a felső szintnek, van egy antenna, ugye,
és van a vízbevezetés, tehát ez már tényleg amúgy olyan volt, mondtam azonnak, hogy ezt már nem hiszem el, hogy ez ennyire tényleg mindenre figyeltek, ezt így szépen rátesszük, és itt a hatalmas nagy víztartálynak itt van ez a szivattyú bevezetése az épületbe, és akkor így áll össze az egész. Ez kicsit odébb van, mert ugye ez lehető. Meg nincs jelentősége a fény szempontjából. Nincs jelentősége, ő nem kivilágított. Hát és, most vagy ide egyszer szerelni fogok fel egy távirányítós, állítható világítást, igen. Mert ugye a legende moszletek szempontjából ugye az azért praktikusabb lenne, hogy lehessen állítani, de azért fogjátok látni ettől függetlenül, meg képek. Meg fotók úgyis mentek már. Bőven lesznek is. Úgyhogy kapcsolatnál el, légy szíves. Biztos, hogy azért alát belőle. Igen. Tehát, de ez sötétben tényleg az igazi. Megpróbálom így. Igen. Tehát, hogy lámpa, közlekedési lámpa, nagyon minden komoly szint, ami nekem nagyon-nagyon tetszik, és ezt mondtam is Csabinak először, amikor megláttam, hogy a mosoda rész az alul, az sokkal tényleg ezzel a világosabb hidegfénnyel van megvilágítva, tehát tényleg azt a mosoda feelinget adja, és utána meg ugye már egy kicsit természetesebb, melegebb. Igen, itt kint például ugye, ugye a sarkon ugye piros lámpa, itt a Box Club feliratnál, ugye ez a helyjelző tábla, vagy ez ilyen hirdetőtábla, akkor itt másik oldala, ahol ez a kicsit ilyen gettósabb rész, ott egy ilyen LED csík van fent végig. Igen. Akkor itt amit mondtunk. Igen, ott a nagy hirdetőtábla. A hirdetőtábla az úgy meg van világítva, tehát sötétben nagyon messziről is látszik. Nagyon. És ez tényleg nagyon-nagyon olyan valósághű az ábrázolás, hogy a vezetékek is ott mennek, ott látszanak a vezetékek, de abszolút nem zavaró, mert ott szerintem pont, hogy tök jól hozzátesz az is a valóság hűséghez. Igen. És akkor nyissuk már ki szerintem. És akkor nyissuk ki mindent. Mindent kinyitunk. Nyissuk ki mindent. Hogy hátulról is bele tudjatok pillantani, még a legfelső szintet is, mert igen, ugye ott is lesz van. Egy ilyen kicsit gettós. Először ugye ez a normál megvilágított belső tér, mindenhol világítás. Minden, tehát, hogyha kinyitod, akkor gyönyörű szépen látszódik minden benne. Igen, ugye itt van amit Zoli is mondott, ugye, hogy lent a mosoda az sokkal fényesebb, igen. Akkor ugye ott van a Box Club. Igazából, hogy haladunk fel, úgy sötétedik. Igen. Picit. Tök jó itt felül még a terasz is meg van világítva egy ilyen kis izzóval. Igen. És akkor a Box Clubhoz az hátulról kell benyúlnod, ugye? Igen, ahhoz és eléred? Tehát ez a sima standard. Ez a sima standard világítása. És a plafonban már mondtuk korábban, hogy van beépítve egy kapcsoló. Na most erre mit mondjunk? A piros-kék világítás, mint amikor a meccs kezdődik, vagy ugye ez a bevonuló. Igen, ez a bevonulás, ugye maga a show része még a box meccs előtt, és ugye van ez a verzió, amikor a kék-piros váltogatja egymást, akkor van az, amikor világítás is van, és a kék-piros váltogatja egymást, és azt hiszem, hogy ennyi, mert a másik az még a sima világítás, vagy külön ki is lehet még esetleg kapcsolni. De, tehát hogy ez egy tök jó kis bónusz. Igen, ez a változó fény is benne. Most nekem azzal kapcsolatban, hogy most még annyi tűnt föl, ahogy így nézem, hogy ezt a box ringet, ezt be lehet fordítva tenni? Mert így nem férsz hozzá a tekerőhöz. Hát nem tudjuk betenni fordítva, mert ugye a megvezető az pont azon az oldalon. Ja, értem. Tehát nem lehet. Tehát, hogy ahhoz ki kell venni, mechanika szempontjából, igen. hogy az működjön. Aha. Nem tudjuk fordítva behozni. De ez így nem. Tehát hivatalosan, vagyis hogy tehát nem tudod azt csinálni, hogy bent mennek a fények, és te közben megcsinálod ezt a boxolást. Hát igen, ez egy kicsit így. Esetleg ezt az egész ringet esetleg fordítva el lehetett volna helyezni rá. Igen, szerintem, hogy ha nagyon foglalkoznánk vele, akkor magát ezt a megvezető sint kellene innen ide rakni, és akkor itt meg át. Igen. Biztos, hogy meg lehetne csinálni, lehetett volna még mondjuk ennyi. Csak most így ezt tűnt fel hirtelen, hogy néztem, igen, hogy ugye benne van az a mechanik, hogy forgathatod, de ugye ez pont ide bentre esik. Innen se lehetett az ablak sem nyitható. Hát igen, ez az egyetlen egy úgymond, amit másként csináltunk. Negatívumnak ezt sem mondanám, csak hogy ez egy kicsit olyan furcsaság. Igen. Úgyhogy ez a ilyen kis bónusz benne a világítással kapcsolatban. De egyszerűen szerintünk ez egy zseniális készlet. Tehát mi ezt sejtettük, de szerintem ennyire azért nem gondoltuk. Ezek a printelések, a minősége, ez eszméletlen. Hát a Lumia az újra és újra igen, bizonyítja, hogy hát nem véletlenül vannak ott, ahol.
Igen, hát... Mert egyszerűen zseniális, amit ők tudnak, meg igen. amit csinálnak. Tényleg az apró kategória. Odafigyelés, a részletekre. Rengeteg apró kis. A kreativitás, ezt már Zsoltival is beszéltem, nem tudjuk, hogy kik terveznek náluk, de zseniális. Nagyon jó. Tehát, hogy ezek a készletek, mert más gyártóknál látunk olyat, hogy utána, hogyha rákeresel a készletre, akkor esetleg Rebriclebben feltűnik egy mok, hogy az alapján készült, vagy átdolgozva, de hogy ezeken az ő készleteiket, ezeket én még nem találtam meg sehol máshol, tehát hogy ezeket tényleg ők tervezik erre a világítással együtt. Meg ezen nagyon nincs már mit áttervezni, tehát ezen mit, tehát ennyi apróságot, ennyi részletet, meg ennyi tényleg valósághű részletet, hogy itt fel van akasztva a száradó gatya, hogy itt van egy ilyen nem is tudom, ventilátorkocsi, vagy nem tudom, egy ilyen mobil klímakocsi, hogy itt van fent ez a szivattyú a tartályhoz, hogy bent el van rejtve egy pizzás doboz itt a ring mellett a feljáróban, és ott van még egy pohár is. Maga ez a dicsőségfal, az nekem nagyon tetszett, meg az FX konditeren, tehát néztük. Az, hogy itt lent ezek a lenti ilyen hirdetőtáblák, vagy plakátok, hogy ezek is össze vannak graffitizve, meg mögötte is a fal, a sarokba üvegekbe rakva. Tehát ezek mind olyan kis apróságok, amik rengeteget tesznek Most ilyen furcsaságokra specializálódtam, de még amit feltűnt nekem, hogy itt a hátsó részén van még egy-két olyan rész, amit nem feltétlenül értek, hogy miért. Mert például itt van egy ilyen egy kis fogós elem, tehát ki tudod húzni az alappal, meg hogy itt van mellette, meg hogy itt vannak fedetlen pinek. Igen, hát azt nem tudom. Hogy a belülről, de nem. Hát itt ugye maga ez igen, hogy a súlyok arra vannak felfogatva, és valószínűleg ugye olyan hosszú. Itt ugye ezek a szellőzők hát lennének, igen, csak hogy ezt gondolnám, hogy olyan, mint hogyha itt még egy picit lehetne valamit rá aggatni. Meg hogy, nem tudom, meg, hogy ez nem aznak nem néztem utána, ez nem az a összetol és átadja a fényt, ebben nincs benne az a mechanika. Lehet, hogy a Street Fusion-nél nincs, mert a meg ezt számítottuk még, de ez már korábban ugye ki volt, hogy ezt is ki lehet venni, ugye az öltöző részt. Tehát ugye a Town Life-osban vannak a Toy Story-nál, hogyha ott úgy van megcsinálva, hogyha egymás mellé tolod őket, akkor az épületek is átadják egymásnak az áramot, és akkor elég egy, és akkor megvilágít többet. Na, úgyhogy hát igazából nem mondom, hogy stílusosan, hogy Csabi megküzdött vele, mert ezzel nem kellett küzdeni. Nem kellett küzdeni. Ez megadta magát, építette. Írjatok már meg kommentben, légy szíves, hogy nektek hogy tetszik. Hogy tetszenek egyébként a Lumbrix készletek? Most megszaporodtak ezek a bemutatók, de meg is fognak, mert szerintem többük nagyon sok készletet fogunk bemutatni. Az biztos változatos tematikákba, úgyhogy jöhetnek a kommentek. Iratkozzatok fel a csatornára, hogyha mindenképpen tetszett ez a bemutató. Dobjatok rá egy lájkot. Nem tudom, neked van még esetleg valami, amit külön elmondanám meg, amit szerintem ez sikerült jól kivesézni. Igen, reméljük, hogy elég részletesek voltunk. Kaptunk erre is visszajelzést, hogy lehet kicsit túl hosszúak is, de hát erről kár lenne. Régen tudjátok, főleg aki régóta a csatornán van, hogy régen csináltam azt, amikor még egyedül voltam, és esetleg nem úgy haladt a projekt, hogy 2 részletbe tettem fel egy videót. De az engem is zavart, mint egy modellt, egy készletet. Engem is zavart, meg visszajelzés is jött, hogy nézné tovább. Tehát, hogy most lehet, hogy 3-4-5 nap múlva kerül fel a vége a videónak, így az meg te döntöd el. Jó. Így te döntöd el, hogy meddig nézed. Itt igazából most megnézed, ha nincs rá teljesen időd, akkor megnézed valameddig, utána mondjuk megnézed az elején az unboxingot, utána megnézed a első 2 fázis bemutatást, utána pedig mondjuk a végét. És akkor így magadnak szépen szétbontod. Annak én nem látom értelmét, hogy ezt szétvágjuk 3 videóra és úgy töltsük fel. Én sem gondolnám. Úgyhogy én ezt nem gondolnám, úgyhogy mi ehhez a formátumhoz szerintem így ragaszkodni fogunk, mert nekünk is egyébként ez így a kényelmesen. Igen, nekünk is jobb így. Úgyhogy köszönjük, hogy velünk voltatok. Köszi, hogy itt voltatok, örülünk, hogy bemutathattuk nektek ezt Reméljük, hogy tetszett, köszönjük Lumbrix, hogy megalkottátok ezt a csodát. 10/10, vagy inkább 12/10, nagyon jó, tényleg. Ez csak így tovább. Jön még ilyen tőletek. Igen, fog jönni. Úgyhogy mindenkinek köszi, vigyázzatok magatokra, további szép napot nektek. Sziasztok! Sziasztok!